Sziasztok, én Podi vagyok, ez pedig itt a Podi Filmcraft. Ma be fogom nektek mutatni, hogy az Edius program hogyan működik, én ezzel vágok folyamatosan. Kezdésnél ugye itt találkozunk egy panellal, itt én új projektet fogok nyitni, nem egy meglévőt már. Fölajánlja ugye a formátumokat rögtön, és itt rögtön láthatunk egy foldert, ahova beállíthatjuk, hogy éppen aktuálisan hova mentse a mi projektünket, és egy nevet is adhatunk neki, ez lesz most itt mondjuk Podi bemutató. Itt rögtön a formátumokat föl is ajánlja, az alapformátumokat, ugye van 1080p HD, ugye az 1920-szal 1080 25 fps-sel, akkor itt az 1440-et, a 720p-t is mutatja, és még 960-unk is van 720p-vel. Én most egy Full HD-t választok, valamint, hogyha a Customized beklikkeled, akkor még több beállítást fog nekünk adni, de nekünk most tökéletes az 1080p. Leokézom, és meg is nyílik. Meg is nyílt az Edius vágó program. Egy pár gondolatot gyorsan maga az Ediusról, hogy mi is ez a vágó program, és hogy miért ezt használom. Nagyon sokan kérdezik tőlem, hogy melyik vágó programot használom, miért. Ami nagyon fontos, hogy egy vágóprogram, vagy bármelyik programot mindig arra használjuk, amire éppen kell. Én, mivel az effekteket After Effects-tel legyártom, valamint Audacity-vel a hangokat is átdolgozom picit, maga a vágóprogramban semmi más nem teszünk, csak vágunk. Ez nagyon fontos azért, mert a mai programok többsége hajlamos az összeomlásra. Talán nincs is a világon olyan program, ami nem omlik össze, annyira stabil, nincs olyan erőmű a vágásnál, ami ezt kiegyenlíteni. Egyszerűen ez mindig létezik. Minél nagyobb egy program terjedelme, annál több plugin szerepel benne. Ezáltal bonyolódik a helyzet, és ezek a pluginek szeretnek összeakadni. Minél többet tud egy program, sajnos annál nagyobb az összeomlás veszélye. Na most az Edius az önmagában mondhatni, hogy együgyű és ugyanakkor zseniális is. Nézzük meg miért elsősorban. Itt láthatjuk rögtön, hogy ez a program, ez 349 mega. Ami azt jelenti, hogy nagyon picike a program, és éppen ezért jó nekünk. Nézzük meg például egy Adobe Premiere-ét, ami lassan az új verziók is 1,5-2 gigát is kitesznek, vagy egy After Effects-et is, és ez nekünk nem feltétlenül jó. Ezért ajánlom az Ediust mindenképpen, mert stabil a program, nagyon jól renderel, amit tudnia kell, azt nagyon jól tudja. Ezért használom ezt. És ez egy nagyon-nagyon fontos, mert a videógyártás és a vágásnak az egyik legnagyobb halála az a programok összeomlása. Nagyon jó backup van benne, folyamatos mentési lehetőség, a megsérült fájlokat is vissza tudja szépen húzni, ami sajnos a Premiere-ről és a Sony Vegasról sem mondható el elsősorban, hogy ez a funkciója normálisan működne. De nézzük is meg a kezelő felületünket. Nagyon egyszerű dologról van ám szó. Van itt egy ilyen dolog nekünk, hogy bin, azaz hát ide fogjuk behúzni a fájlokat. Be is húzok gyorsan ide egy fájlt, és már meg is mutatom, hogy hogyan működik ez a vágóprogram. Be is húztam egy fájlt ide a könyvtár részhez. Itt tudunk kattingatni, de nem lesz rá szükségünk, vannak effektek, egy-két dolog feliratozni se igazán ebben kell, ebben csak vágni fogunk és renderelni, azt tökéletesen tudja. Behúzom ezt a fájlt ide, rögtön látni, hogy csinált itt egy audio csatornát, mint 1A, az audiót jelzi, 2V, mint videó. A fájlunk pont ez is készült, 2 hölgy fog szólni, hát ennél nem is kell nekünk szebb látvány. Nos, az audio csatornánkban, ha itt rákattintok, akkor kinyílik, ugyanúgy a videónál is, aminek nincsen funkciója. Audiónál viszont ugye látjuk a hangmintákat, tudunk, ha húzzom itt fölül, ha megfogod ezt a kis háromszöget, nézd, hogy gyönyörűen real-time-ban számolja nekünk, de ez nagyon kevés program tudja ennyire tökéletesen ezt. Nem is kellene jobb nekünk. Közben még a hangot is halljuk, ahogy blablabla nagyon gyorsan megy a hang alatt, ami nagyon fontos azért, mert nem kell folyamatosan space-en elindítani a videót, és akkor látszik, hogy ott elindult, hanem ezt írtam is hallom a hangokat, tudom, hogy hol akarok vágni. Na most hogy történik a vágás? Itt ugye viszem ezt a kis csúszkát, ami fontos, hogy itt van egy ilyen kis csúszka, amivel szintén nagyíthatok, kicsinyíthetek, így. Valamint itt is van alul, ezzel szintén tudok ezen az idővonalon itt ugrálni.
Így. Ami itt az elején fontos, itt ez a funkció például a Ripple mód. Ez annyit jelent, hogyha én itt azt mondom, hogy itt lesz a vágás, hiszen innen indul a box menet, én leszeretném vágni ezt az elejét, az a pacsi még szépen legyen benne. Akkor itt nyomok egy C betűt. C. El is vágta. Mindig az a világosabb fájl, illetve amelyik ki van jelölve, itt látszik is. És ezt a részt egész egyszerűen a delete-tel letörlöm, teljesen szerintem egyértelmű az egész, és ezt ki is töröltem azt a részt. Többet szinte nem is kéne tudnunk a vágásról, hiszen ebből a két funkcióból meg tudunk vágni egy egész videót. Ha szeretném kivágni ezt a részt itt, ismételten nyomok egy C betűt, megyek, ezt a részt kivágom, C betű, mint cucc, ugye elvágom azt a fájlt, és itt ezt a funkció, ezt érdekes, mert hogyha ez itt, ha bekapcsolom, illetve rányomok egyet, akkor egy piros vonallal itt áthúzza, ami azt jelenti, hogy ne működjön ez a funkció, mert itt látszik is a kis piktogramból, hogy egymáshoz húzza a két fájlt, tehát ha én ezt kitörlöm, akkor maga mellé húzza az előzőt. Ez sokszor egyébként zavaró tud lenni, edit, undo ugyanúgy működik, mint bármelyik program. Ez néha zavaró tud lenni, ezért én kikapcsolom, mert azt mondom, hogy ezt itt elvágom, ne húzgasson semmit magától, majd én szépen megfogom, nyomva tartom az egeret, a bal gombot, és szépen oda akarom, mert hogyha én akarom, itt sötét rész lesz. Aztán C, megint C, és megint C. Nagyítok, mert nagyon pici részt akarok kivágni csak. C. Ez a rész nem kell, ez a rész sem kell, ezeket pedig szépen egymáshoz viszem. Mikor közel érünk, egy automatikusan ő ráhúzza, meg is jelenik, és mutogatok az ujjamat, ha látnátok, meg is jelenik itt, ahogy odahúzom, látni, hogy megjelenik kis ilyen átlátszó háromszögek, ahogy odahúzom, a fájl mellett, a videófájl mellett, tehát itt fönt, itt látszik, és ez azt jelenti ugye, hogy ő megtalálta pontosan a határvonalat, és szépen odahúzza maga mellé. Ha nyomva tartom az egeret, itt több részt is kijelölhetek, és akkor egész egyszerűen ezt az egész részt itt egybe tudom mozgatni, lehet gruppolgatni, lehet szétgruppolni, ezt szépen odahúzom, beleklikkelek ide a semmibe, akkor nincs kijelölés, ezt megint odahúzom, ezt megint odahúzom, és hogyha egy fájlnak megfogod az egyik szélét, akkor bizony tudod az idővonalon is szépen kicsinyíteni, nagyítani, illetve hogyha ebből túl sokat vágtam le, hogyha előjön ez a kis piros kocka, akkor nem tudom növelni, mert rossz helyen vágtam el. Ez egyébként tök ugyanúgy működik például a Premiere-ben, vagy más vágóprogramokban, illetve hát az értelmesebb vágóprogramokban. Itt szintén elvágom, és ezt a részt megint kitörlöm, mert nekem nem kell. Zenét is itt tudok gyártani, és aláhúzni bármilyen effektet itt a zenecsatornákon. Hogyha itt a semmibe, azaz ezen az üres részen kattintok egy jobb klikkel, egyet. Itt kérdezi tőlem, hogy ad hozzá egy videót, egy audiót, vagy bármilyen csatornát pluszban hozzáadhatok, de azt mondom, hogy add audio track, tehát egyet szeretnék hozzáadni. Oké, hozzáadott még egy audio channel, tehát ezt így a hangot is tudnám bármelyik audio channelen futatni. Ez szerintem teljesen érthető. Ha nem akarom ezt a hangot hallani itt éppen, akkor ezt kikapcsolom itt a hanggal. Ez is szerintem érthető. A videónál ugyanez, csak ott egy ilyen kis létre. Nem tudom, miért létre a jele, ez a jele. Ide egy hangfájt, csak hogy lássátok a hanggal is hogyan lehet bánni. És még nagyon vicces akarok lenni, ez egy ütésnek a hangja, amit szépen ide lehúzok, itt az egy audio channelre, ezt visszarakom a helyére, hiszen az az ő helye. Bármelyikre tehet, most ugye a kettest még nem használtuk, ezért a ketteshez teszem. Teljesen ránagyítok, és ezért szinte majdnem képkockánként tudok menni. Megcsek egy pillanatot, amikor mondjuk az egyik lány éppen eltalálja a másikat. És ez a pillanat az odahúzom ezt az ütést, tehát itt ki is nyithatom, látom, hogy honnan indul a vav, egy picit arrébb rakom. És nagyon jól mulatok, mert hallom, hogy egy ütés hang van. A hangokról szerintem elég is ennyi, hiszen telepakolhatjuk hangeffektekkel, rengeteg csatornával. Hogyha éppen nem szeretnénk itt viszont, hogy a videónak maga, a videófájnak szóljon az alatta lévő hangsávja, akkor én itt elvágom, tehát ugyanúgy szép. Itt megmaradt a fájl, ki is törölhetném. Nyomok egy jobb klikket rajta, link per group, azaz össze van gruppolva, ezt talán azért ismerjük. Ungroup, azaz szétgruppoltam, és most már külön van mind a kettő. Kijelölöm, tehát mindig fontos, hogy éppen azon történnek a dolgok, amit kijelölök, és a delete-el egész egyszer letörlöm. Innentől kezdve ennek a
Ennek a rész csak. Onnan pedig megint indul, hiszen ott megint van. A hangokat is egyébként, hogyha szétgruppoltuk már, utána ugyanúgy lehet húzni, mint a videófájnál, ha esetleg túl sokat vágtunk le, vagy túl keveset. Azonban, hogyha itt meg akarjuk növelni itt tovább a hangot, akkor ezt szintén szét kell gruppolnunk, hiszen a videófájlal együtt akarná húzni, de itt megakadályozza a következő fájl. Ezért ezt is akár szétgruppolom, ungrupp, innentől kezdve már különálló életet él. Azaz, ha ide viszem a csúszkát, és látom azt a kis fél négyzetet, akkor itt tovább tudom meg a hangot húzni, és az ugye itt tovább tart a hang. Nos, mit érdemes még tudni róla? Ha le akarok halkítani egy hangrészt, hiszen a hanggal elég sok bajunk szokott általában lenni, akkor itt az audiónál, itt alul van egy vol per pen. Ha ezt erre egyet klikkerek, akkor a vol fog előtűnni, azaz itt a volume, azaz a hangsávot tudom alakítani. Itt a végén látszik egy kis bogyó. Ez a kis bogyó azt jelzi, hogy ez ilyen magasságban van a hang, 100%. Ha ide beteszek egyet, puff, akkor ott is szintén lesz egy, és ezt a hátsót egész egyszer lehúzom, még közé is tehetek egyet, így, és akkor szépen ott le fog halkulni. Gyakorlatilag ennyi a trükkje annak, ha le akarok halkítani egy részt, de hogyha ennél a résznél mondjuk nekem nem tetszik, ez a rész, itt megint nyomok egy C-t, ugyanúgy elvágom, itt megint nyomok egy C-t, mindig szeleteljessetek, az nagyon fontos a vágásnál. Mindent szeleteljetek szét, amit külön mondjuk csak a hangját egy picit máshogy szeretnéd, halkabbra, pont az, hogy föl szeretnéd erősíteni, teljesen mindegy. És itt a kis bogyót megfogva, ezt lejjebb húzom mind a kettő bogyót. Így van, ez a rész már halkabb. Ennyi a trükkje az egész. Ezt megint visszacsukom. Úgy, és szépen vissza nagyítok. Na, most tegyük föl, hogy ennyire egyszerű és együgyű az egész dolog egyébként. Én azt mondom, hogy ebben ne is feliratozzatok, ne csináljatok ebbe semmit, vágjatok, mert arra szuper jó. Nem tudom, mi volt, amit még esetleg kihagytam így vágás ügyileg, ami az teljesen alap dolgokhoz szükséges lenne, ahhoz, hogy te itt behúzzál egy fájlt, kivágjál belőle dolgokat, elé ragd, mögé ragd. Úgy, hogyha itt elvágom, és ezt mondjuk én át szeretném tenni ide, akkor nyugodtan ezt ide áthúzod, azt oda visszateszed, sőt, nem baj, ha rálóg a fájra, mert az szépen mögé fogja őt csapni. Tehát értitek? Hát vissza. Tehát, hogyha itt túl közel vagyok, és nem fér be ez a fájl oda, mert látna, hogy ugye nem fér be, akkor szépen mögé teszi okosan ezt a másik fájlt. És arra vigyázzatok, hogy itt nem maradjon soha a végén darabolt fájl, mert hajlamos az ember itt vagdosni, és akkor a végén meg ott marad valami. A végén mindig nézzétek végig. És akkor itt tök szépen. Látjátok, egyébként ugyanígy vannak itt ezek a kis, mikor a nyilacska megjelenik, itt tudod nagyobbra állítani, illetve összenyomod a lenti timeline részt, tehát ugyanígy tudod húzni, vinni. Tudsz benne lassítani, gyorsítani, de most én ezeket a funkciókat nem akarom nektek megmutatni, mert igazából időhúzásnak tartom. A lényege a vágásnak tényleg csak ennyi. Itt szépen megvágod az anyagot, és akkor elrendereled az egészet. Nagyon egyszerű, nagyon gyors, nagyon stabil és nagyon jó minőségű dolgokat lehet benne produkálni, mert a kodekek is nagyon szépen beépülnek, és nagyon okosan kezeli az Edius. Na de nézzük, hogyan renderelitek el, mert ez egy nagyon fontos rész lesz. Egyébként itt természetesen ezeket a play, meg a ide tekerek, oda tekerek dolgok, szerintem ezek teljesen egyértelműek benne, kísérletezzetek, ha van rá igény és kérdés, akkor egy részletesebb bemutatót is fogok tartani az Ediusról. Legyen eddig ennyi elég. A csatornáknak a keverőpultjáról is tudok majd beszélni, stb. De nézzük, hogyan rendereljük el a végén. Itt nagyon fontos itt az export menüben, itt jobb oldalt, látjátok, itt szépen kijön egy ilyen kis ikonocska, olyan, mintha valami telefonkagyló lenne, és rányomsz erre, és kijön a következő print the file, print the tape. Ezek érdekesek lehetnek elsőre, hogy mi az, hogy print the file, tehát kinyomtatom a fájlt, de valahol meg értelmesebb kifejezés, mint az összes többinél, hiszen kinyomtatod a fájlt, valahol van ennek is értelme. Na de most nekünk az a lényeg, hogy itt a print the file-t válasszuk, azaz nyomtatjuk a fájlunkat, egyébként F11-jel előhozható, rányomok.
szépen elő is jön nekünk egy print a file ablak, és itt rettentő sok választási lehetőségünk van. Előtt egyébként a Canopus kodeket érdemes feltenni, mert én mindig ebben rendelem az összes HD anyagomat. Sokkal kevesebb helyet foglal, mint a QuickTime. Igaz, hogy nagyon pici veszteséggel jár, de egyszerűen annyira jól kezeli, hogy azt ember legyen a talpán, aki észreveszi egy hétköznapi ember. Nagyon szépen megtartja a minőségét. A QuickTime ugye sokkal nagyobb terjedelem, viszont az több program érti. De a Canopus-tól kezdve itt bármilyen féle kodekeket találsz, amiben el tudod renderelni, de hát nagyon fontos itt is, hogy ne váltogassuk ezeket a kodekeket. Ha QuickTime-ban kezdtük, akkor vagy Canopus, és akkor utána folyamatosan az van. After Effects is nagyon jól kezeli, vagy pedig a QuickTime-ot választom, és akkor egész egyszerűen QuickTime-ban elexportálom. Rányomsz ide, hogy export, és ha nem egy ilyen telefonnal felvett umbuk MP4-es, 20-szor átkonvertált fájljaid vannak, akkor ő nagyon szépen, nagyon gyorsan meg fogja csinálni nekünk. Egyébként itt megfogod, beírod a nevét, mentés, és itt pillanatok alatt lerendereli neked az egészet, és nagyon szépen, nagyon gyorsan dolgozik. Ha tetszett az Edius nektek, akkor nyugodtan írjatok ide kommenteket, kérdezzetek róla, csinálhatok egy hosszabb bemutatót is róla. Én ajánlom mindenkinek, én teljesen áttértem rá, és remélem segített nektek ez a videó. Iratkozzatok föl, meg csináljatok, amit akartok, vágjatok, meg videózzatok. Na, szevasztok!